Első gyakorlat, maci liftezik. Feküdjetek a hátatokra, bokát összezárjuk, mackot rátesszük a mellkasra, itt, ahol már kezdődik a puha hasatok is, úgy, és nagyon sok levegőt veszünk az órunkba, emelkedik fel a maci, emelkedik, és kifújjuk a szájunkon, fúj, és lesüllyed a maci. És beszívjuk a levegőt az órunkon, itt szív, emelkedik a mellkas, és süllyed le a maci. Úgy, mackók, a lábatok nem mozog most, mackók fel, belégzés, érjék el a kezemet a macik, úgy, és kifújjuk a levegőt. Még egyet, belégzés, és megállhattok. A második gyakorlat, szívószál markolás. Háton fekszenek a gyerekek, lábuk egy nagy labdán, és bemarkoljuk. Nem baj. Karmold meg ezt, szorítsd a lábaid ujjal, nagyon ügyes vagy. Szorít, és ellazítod, és szorítod, leesett, szorítod, és leesett, és elengeded. Szorítsd össze, tartsd úgy egy kicsit, jövök hozzád, szorítsd meg az ujjaiddal, nagy lábod ujja is dolgozzon. Úgy, nagyon ügyes, tartod, és ellazítod egy kicsit, hogy tudjam kivenni, lazítsd el, nyisd ki az ujjaidat, úgy, és megint szorítsál rá, szorít, ez is, nagy lábujjad is, ez ne feszítsd annyira, szorítsd rá azt, úgy, nagyon ügyes, szorít, és ellazít, lazítsd el az ujjaidat, és szorítsd össze, szorít, nagyon ügyes, és lazít. Harmadik gyakorlat, vonat átmegy az alagúton. Háton fekvésben, térdek hajlítva, talpak a földön. Még nem emeled fel. Megemeljük a popsit. Úgy. És a vonatok átmennek az alagút alatt. Átmennek, és leteszitek a feneketeket, és most megint magasra emel, jó, fel, úgyhogy innen és a másikra tolatni is tud a vonat, és cserélnek, leteheted, úgy, kezek legyenek lent, és fel, megint indul a vonat, magasabbra, és vissza le, és jön a vonat, vissza, magasabbra, mert beleakad, és vissza. 4-es gyakorlat, repül a valamelyik állat. Tegyetek egy-egy állatot a zokniba, jegyezzétek meg, hogy melyik az. Oda a pandát teszed, ez a melyik lábad? Az a bal. Ez az a jobb. És az a jobb. Jobban van a szarvas, és bal lábadon lesz az elefánt. Hagyjátok kint a fejét, hogy megismerjem őket. Úgy. Feküdjetek hasra. Én még nem tettem el. Jó. Homlokod a kendőn legyen. Úgy. Az megvan. Igen. Örvendek, forduljál. Kicsit gyere lejjebb. Úgy. Homlokot letesszük, csinálunk egy próbát, jó? Emelje, repül a kisegér és jegesmedve. Kinél van a kisegér, kinél van a jegesmedve, de csak az emelkedjen fel. Nagyon magasra, és tartsátok minél magasabbra. 1, 2, 3, és vissza. Repül a panda és a szarvas. Ebben van a panda. Nem, abban van a szarvas. Itt van. Magasra emel egy nyújtott lábbal. Elengedem, nem én fogom. 1, 2, 3, 4, 5, és le. Repül a krokodil és a víziló.
Krokodil és víziló. Ja. Nem? Emeled, magasra emeld fel. Magasra, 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 ne fordulj el, oda előre emeljed. Nem könnyű emelni most. 1, 2, 3, és letesszük. Na most 2 állatot mondok, kíváncsi vagyok, hogy tudod-e. Repül a krokodil, panda, kisegér és jegesmaci. Lássam csak. Ki van nyújtva a kezetek előre. Most figyeljetek, újat mondok. Mindenkinek 2 állatot mondok. Kisegér, panda, jegesmaci, szarvas. Nyújtott végtagokat. Nyújtva. Nyújtva. Úgy, nem segítünk a másik kezünkkel. Megvan, megvan. Ügyesek vagytok. És letesszük. Jó, kis állatok szaladnak a padra. Elviszitek őket. Ötös gyakorlat, labda emel a fejünk fölé. Hasra feküdtök, ott van a fejetek. Fordulás. Gyorsan, gyorsan. Hasadra fekszel, ez a hátad. Itt van lent a homlokod, neked is. Labda kinyújtva, mit kell? A bokákat zárjuk össze. Összezárjuk, labdákat fogjuk a kezünkbe, magasra emeljük. Nem lehet beszélgetni. Megemeljük magasra a labdákat, tarkóra húzzuk, megtart, még mindig levegőben van a könyök. És vissza kinyújtjuk előre, úgyhogy még mindig nem esik le, és most tesszük le. És a sarkakat folyamatosan szorítjuk, ez egy nehéz feladat. Megemeljük a labdát, tarkóra húzzuk, vissza kinyújtjuk, és letesz. Ez szép volt. Na még egyet. Megemel, szorít a sarok, tarkóra húz, vissza kinyújt, és letesszük. Remek. 6. gyakorlat, labda körbe-körbe. Üljetek törőkülésbe, egyenes háttal, mellkas előre kinyújtva, hosszú a nyakunk, mint a zsiráfnak, lássam kinek hosszabb a nyaka, és körbe-körbe visszük a labdát, közben egyenes a hátunk. Úgy, másik irányba, irányt váltunk. Nagyon jó. Most a fejünk körül, fejed körül, szép lassan körbe-körbe. Másik irányba visszük a labdát. Úgy, körbe-körbe, és megállunk. Hetes gyakorlat, labda pattintás, elkapás. Kérem szépen a labdát, pattintsd ide és elkapom. Hopp. Pattintom és te kapd el. Kapd el és nyújtózz meg magasra. Tol, nagyon nagy óriás vagy, és pattintsd le. Hopp. És vissza. Nyújtózz meg magasra, és pattintás. Milyen nem kaptak el? Na most nekem vége a lasztizni. Hopp. És kapd el. Elkapod, és nyújtózz magasra, még megnősz, pattint. Hopp. És vissza. Nyújtózz magasra, 2 kézzel fogod mind a 2 kezedet, tolod magasra, pattintod. Elkaptam. Jó. 8. gyakorlat, szimatoló kiskutyusok. Alkartámaszba vagyunk, körülbelül 3-4 centire van az órunk, és csak egy kicsit messzebb van az órod a szőnyektől, és körbe-körbe mennek a kutyusok. Körbe. Most körbe. Itt nézd, csak így fenned legyen a fejed. Így. És emeld fel a fenekedet. Így fenned legyen a feneked. Na menjél most. Így bizony. És most irányt váltunk, másik irányba megfordulsz. Lent van a könyököd, a tenyered, és mész visszafele. Vissza, és kiszimatolod, hogy hol lehetnek a csontocskák elásva. Itt van egy csontocska. Ott van a csontocska, gyorsan megesszük. 9. gyakorlat, integető kiskutyus. 4 kézláb álltok. Lássam, hogy álltok 4 kézláb. Lehet, hogy nem teljesen 4 kézláb, tudod hátra a kezedet. És most kinyújtjuk a jobb kezünket, tehát 3 pontos, melyik a jobb kezed, Ja. és integetsz.
és vissza. Most kinyújtod a bal lábadat hátra. Melyik a bal lábad? Másik. Bal lábadat, és abban is integetsz. Mozgatod térdedet, bokádat, mindennel integetsz. És leteszed. Bal kezedet nyújtod ki, de teljesen kinyújtod, olyan hosszúra és integetsz. És bal lábadat nyújtod ki. Így. Nyújtod, és integetsz vele. Integetsz. És vissza, leteszed. 10. gyakorlat, labdalapítás. Hátadokon fektetek. De az kell a maci. Az a feladat, hogy összeszorítod a labdát, Kell a maci. tartod 1, 2, 3, 4, 5, és ellazít, megnő a labda. Összeszorít a labda, tartod, lapítod, 1, 2, 3, 4, 5, és lazít. Összeszorít a labda, 1, 2, 3, 4, 5, és lazít. Még egyszer, szorítod, és lazítod. Jó. 11-es gyakorlat, a labdára ül a maci. Hátonfekvés, talpak a talajon, labda a térdek között. Most nem kerek marad a labda, hátunk mögé visszük a macit, fejünk fölé, úgy, és megemelkedünk, megemeljük a fejünket is, fejedet is felemeled, így, és tartod, 1, 2, 3, 4, 5, és vissza, le, labdát behelyezed, és hátul van a kéz. Megy előre, nyújtózkodsz, ráül a maci a labdára, minél magasabbra fogod a kezeddel, tartod, 1, 2, 3, 4, 5, és vissza, le, és maci megy hátra, ide. Előre, maci ráül a labdákra, tart, 4, 5, és vissza, hátra, egészség. És még egyet, maci felül, két kézzel fogod, és vissza letesszük, és hátra. 12. gyakorlat, palacsinta. Hasonfekvés a kendő szélén, összezárjuk a bokákat, kezeket, és elindulunk balra. Hátraforgás, hasraforgás, nem sietünk. Hátraforgás, még egy hasra, közben nyújtva van a térded, úgy megállunk, és vissza. Fordulunk hátunkra, hasunkra, pörgés, nyújtva van a térd, úgy, pocakból, hátizomból, abból próbáld meg. Úgy, megállhattok, és vissza. Hátrafordulás, hasrafordulás. Ja, és megálltok. Visszafordul mindenki a saját kendőjére. Stop. 13. gyakorlat, lyuklépés. Előre megyünk úgy, hogy rálépünk az okninkra, indulhatsz. Nem lépünk rá a lábunkra, csak pont elé. Mintha egy vonalon mennénk. Ez az. Kezeddel segíthetsz, hogy ne borulj el, azaz. Ügyelsz, lassan. Nagyon ügyesek vagytok. Pont elé. Úgy. És ugyanez hátrafele. Hátrafele. Most is érjen oda, lábujjad a sarkadhoz. Úgy. Hátra. Nem kell sietni. Úgy. Hátra. Hátul. Úgy. Úgy. Még. Jó? És megálltok. 14. gyakorlat, a király egy lábon. Királynő és királynő. Koronát feltesszük a fejünkre, és megálltok a jobb lábatokon. Ez a jobb. Hát döntsd el. Másik. Azaz. 1, 2, 3, 4, 5. Lépjél előrébb, légy szíves egy lépést. Nem baj, vedd fel. Jó. És most bal lábon álltok meg. Melyik a bal? Azaz. 1, 2, 3, 4, 5. Szuper. És le. Megint jobb lábon. 1, 2, 3, 4, 5.
Nagyon jó. És még egyszer bal lábon. 1, 2, 3, 4, 5, és vissza le. Jó, karikát letehetjük. 15. gyakorlat, törpéből óriás. Talpatok lent van a földön, felálltok kéz segítségének fel, lábújhegyre emelkedtek, fel, és vissza lecsücsült. Ó, és fel, emelkedtek fel, lábújhegyre, tartjátok egy kicsit, 1, 2, 3, és vissza le, csücs. Még egyszer, fel lábújhegyre, magasra tolod magad, tartod, hogy nem borulsz el, és lecsücsülsz. 16. gyakorlat, felállás, fordulás. Felállunk a székről, és egy teljes kört fordulunk körbe, induljunk el jobbra, másik irányba, úgy körbe, stop, és vissza, lecsücsülsz, nagyon ügyes. Felállsz, és balra indulunk el, körbe, stop, és le. Na még egyszer, fel, és jobbra forgás, az másik irányba volt, és lecsücsülsz. Még egyszer, fel, a jobb kezed irányába kezdjél elfordulni, úgy. Nagyon ügyes, és csücs, fel, és balra fordulsz, bal kezed fele, és leülsz. Nagyon ügyes. 17. gyakorlat, buborékfújás. Szuper! Gyerünk! Na nézzük ki, mekkorát tud fújni. Úgy. Te is egy nagyot. Akkorát. Na most messzebbre megyek. Itt kell nagyon erősen fújni. Úgy, gyönyörű, nézd meg, mekkora buborékok lettek. Igen, bizony. Na most te jössz, ilyen messzire teszem. Fúj a szél. Úgy. Megköszönöm Flórának és Lázárnak, hogy ilyen ügyesen tornáztak, tornázatok ti is otthon az egészségetekért.